San Franciscóban, Kaliforniában született és nevelkedett Bozai Zina, aki aktív előadója, kutatója és oktatója hagyományos magyar népdaloknak. Sok éven át annak szentelte életét, hogy ez az örökség minél szélesebb körben elérhetővé váljon az egész Egyesült Államokban. Nemrég hazaköltözött Budapestre amerikai férjével és kislányaival, hogy tovább kutassa, tanulmányozza a magyar népdalokat, valamint átadhassa lányainak a nagyszülők anyanyelvét és a népdalok szeretetét. Esik eső, notcsár van az utcán, ez a barna kislány sírva mosak útnál. Ez a barna kislány sírva mosak út. Bozai Zina nemrég a kaliforniai Berkeleyben lépett fel a Backroom nevű klubban a Vadalma együttessel, amelynek társalapítója. A trióból csak Zina magyar, és ő is csak felnőtt korában tanult meg magyarul. Nőttem fel az identitással, hogy magyar vagyok, mert minden nap kérdeznek az emberek, hogy milyen neve van neked, és hát magyar neve van nekem, de csak ennyi, mert nem beszéltünk magyarul otthon. Édesapám elfelejtette az ő anyanyelve, és én tanultam csak most felnőttként magyar nyelvet. A magyar népdalkincset szintén felnőtt korában ismerte és szerette meg Zina egyetemi tanulmányai alatt. Azért, mert amikor zeneakadémiában voltam, tanultam Bartók, mint zeneszerző, és érdekelt, hogy milyen az eredeti felvételek, és nem találtam. Kerestem, itt Kaliforniában is, és végre mentem Pestre, hogy találom. Eredetileg 3 dolog volt, hogy Bartók zongorazenét tanultam, mint zeneszerző és mint zongorista, és szerettem írni, mint zeneszerző olyan énekzenét, amely nem a klasszikus hanggal énekelve, hanem ilyen természetes hang, és azért is, mert magyar voltam. Azért ez a 3 összejött, és kezdtem tanulni a magyar népzenét. Zinát Magyarországon olyan népdalénekes mesterek képezték, mint Fábián Éva, Agócs Gergely és Navratil Andrea. Az énekes fellépett a Táncház találkozón, a Hagyományok Házában és a Nemzeti Színházban is. Az Egyesült Államokban szintén számos alkalommal találkozhatott vele a közönség. Szólóénekesként a San Francisco Ethnic Dance Festival keretében, New Yorkban a Golden Fesztiválon, valamint rendszeresen szerepel magyar közösségi rendezvényeken a kaliforniai öbölpart vidékén. Zina a San Franciscoi Magyar Népdalkör alapító vezetőjeként 2010 óta heti rendszerességgel énekórákat tart, amelyeken eredeti, közvetlenül a falvakban felvett népdalokat bemutatva tanítja az érdeklődőket. Zinának nagy szerepe van abban is, hogy Magyarország értékeit is felvették az UNESCO szellemi kulturális örökségének nyilvántartásába, és előadásokat is tart erről az örökségről. Kiváló minősítéssel végzett az Oberlin Zeneakadémián, zeneszerzésből pedig mesterdiplomát kapott. Azért mentünk vissza Magyarországra, mert tudtam, hogy nem tudok itt tanulni ez a zenét, és ott voltam egy pár év, de ez nem volt elég, visszajöttem ide. Csináltam a népdalköröm, meg a Vadalma együttes, de tudtam, hogy évek alatt, hogy kellett többet tanulni ott, és oda menni csak nyáron nem elég, azért mentünk vissza egy hosszú ideig. De itt is vagyok, azért oda-vissza megyek, hogy adom itt a zenét, és ott is tanulok. A Vadalma nevű formációban együtt zenél az öbölpart vidékéről származó Matthew Szemel a hegedűssel és Misa Kalikulov csellistával is. Zina innovatív, bensőséges módon írja át a gyönyörű népdalokat. Dalkészlete Erdély, Moldva, a Dunántúl, valamint a Kárpát-medence egyéb területeinek hagyományos falusi népdalkincsére épül, és ezeket a dallamokat, egyedi ritmusokat, valamint sokszínű szövegeket a hagyományos és saját ihletésű kíséret ötvözése teszi különlegessé. Hát úgy látom, hogy nagyon szeretnek az emberek itt Kaliforniában ezt a zenét, és szerintem azért, mert adunk más szempontból ezt a zenét a hagyományos stílusban is, meg a mi saját feldolgozások is.
és szerintem így tudnak hallgatni ezt a zenét másképpen, és úgy látom, hogy nagyon szeretnek az emberek ezt a zenét, és mindig mondják, hogy soha nem hallották ezt ezelőtt. Zina 2017. szeptemberében ismét Budapestre költözött, most már 2 kislányával. Egyrészt, hogy tovább folytassa a népdalkutatást, másrészt pedig azért, hogy leányai is megtanuljanak magyarul. Remélem, hogy a lányaim fognak énekelni, zenélni ezt a zenét. Most nagyon szépen énekel a nagyobb lányom. Ő nagyon természetesen tanul népdalokat most Magyarországon.